Tudományi utcára. Az előbb hallhattuk, ahogy elmondta itt az MTV mikrofonja előtt, hogy 260 km/órával is tudott haladni itt ebben a hosszú egyenesben, amelynek ez viccesen egyszerűen. Ez a versenyautó tud ennyire menni. Nagyon most érkezik meg a parlament és forgatja meg a megfelelő Mercedes versenyautót. Jenson Button, a Forma 2009-es világbajnokra, aki Lewis Hamiltonnal együtt versenyez a Galapagos színsalon áll, és most érkezett meg a Deák tér melletti Ez az a hang és ez az a sebesség, amiért szurkolók ezrei, százezrei, milliói látogatnak ki a világ 19, 2018-19, 2012-ben remélhetőleg 20 pontján, hogy lássák ezeket a Forma 1-es pilótákat, és önök is megtehetik ugyanezt, hiszen július utolsó hétvégéjén itt Magyarországon a Hungaroringen rendezik a Forma 1-es magyar nagydíjat, szóval ez az a hang és ez a sebesség hatás, miért versenyzői kvalitás, a versenyzői tudás, márpedig Button ebben az évben többször megmutatta már, hogy ebből bőven jutott neki. Egy kicsit lelassít Jenson Button, és megforgatja ott az Arany János utca után is a versenyautót, fantasztikus képek Budapest belvárosában, mint hogyha egy Forma 1-es utam végén lennénk. És most érkezik meg, és így Jenson Button, de ebben a pillanatban hallgassák egy kicsit, én úgy gondolom egyetemet. Hát aki ott a kivetítő alatt áll, elég szerencsétlen helyzetben van, és nagyon sokat elárul mindarról, ami történik, azt, hogy a nézők önkéntelenül tapsban törnek ki, és nagyon sokat elárul, hogy közvetlenül mellettem a kollégám.